Amit most látnak, egy filmes, lenyűgöző története Afrikában. Kameráján keresztül egy vadvilág tárul elénk. Drámai, olykor tragikus eseményeket láthatunk, amelyek meghatározták a Krüger Nemzeti Park vadállományának életét. Ő Jürgen Józsefowicz. A Krüger Parkban meg tudtam valósítani nagy álmomat, hogy oroszlánok között éljek. Oroszlánok között. 1998-ig Jürgen 9 filmet készített itt a vadállatok életéről. Most néhány évvel később feleségével, Tarinával először térnek vissza, hogy felelevenítsék életük legemlékezetesebb pillanatait. Jürgen számára különleges nap a mai. A kamera mögül kilépve végre találkozhat kedvenceivel a Krüger Nemzeti Park közelében lévő Tukudu magánrezervátum oroszlántenyésztő telepén. Nagy élmény, hogy ilyen közel mehetek az oroszlánokhoz, megérinthetem őket, játszhatok velük. A parkban a vadoroszlánokkal ezt sohasem tehettem meg, hiszen megöltek volna. Jürgen számára ezek a nagymacskák a vadont és a szabadságot testesítik meg. A vadont, amely ma már csak olyan különleges helyeken létezik, mint a Krüger Park. Amint Jürgen és Tarina belépnek a Krüger Nemzeti Park kapuján, egy másik világban találják magukat, ahol az élet vad és kiszámíthatatlan. A Nemzeti Parkot több mint 100 éve alapították Dél-Afrika északkeleti csücskében. Ez az ország legnagyobb és egyik legrégibb vadrezervátuma. A területe 2 millió hektár. Nagyobb, mint Wales. Johann a 22 parkőr egyike, akik ellenőrzik a hatalmas parkot. Ma szabadnapot vett ki, hogy köszönthesse barátait a világhírű vadrezervátumban. Hello! Jó újra látni benneteket. Fantasztikus. Isten hozott újra a parkban. Nagyon hiányoztál. Jó lesz megint együtt lenni a vadonban. Meglátod, minden megváltozott, de mégis a régi. A hatalmas kiterjedésű Krüger Park ökológiai szempontból rendkívül változatos. A sűrű, partmenti erdőtől az erdős szavannáig. És minden egyes terület több ezer itt élő állatfaj kedvelt legelő vagy vadászterülete. Az itt töltött 12 év során Jürgen és Tarina e területek nagy részén forgatott és fényképezett már. Munkájuk eredménye egy értékes gyűjtemény, amely a Krüger Parkban lakó állatok életének drámai eseményeit örökíti meg. A házaspár a munkája során olyan meghitt barátságba került az állatokkal, hogy osztoztak velük életük meghatározó eseményeiben, a születés örömében, a halál szomorúságában, és a természeti katasztrófák okozta szívbe markoló kétségbeesésben. Ahhoz, hogy az ember vadállatokat filmezzen, az állatokhoz hasonlóan kell gondolkodnia. Tudni kell, hogyan fognak reagálni. Ha az ember egyedül van, a természet részévé kell válnia. A vadonban élni olyan, mintha egy másik dimenzióba lépnénk át. Nem számít otthon ki vagy, hiszen itt te vagy a leggyengébb. Ez egy nagy oroszlán. A vadállatokhoz közelmerészkedni a bátraknak való. Csak tapasztalt nyomkövető kockáztassa meg a találkozást az állatok királyával.
Egyedül, csupán 16 mm-es kamerájával felfegyverkezve Jürgen éveket töltött az állatok filmezésével. Néma megfigyelőként sohasem avatkozott be, csak rögzítette, amit látott. Az oroszlánok lettek Jürgen kedvenc témája. Azt a vad erőt és szabadságot testesítették meg számára, amit az ember már elveszített. A Krüger Park az oroszlánok birodalma. 8 évig követtem itt egy falkát. Talán ezek azok a kölykök, amelyeket láttam felnőni. De szerintem nem emlékeznek rám. Jürgen 1989-ben találkozott egy különleges oroszlán hímmel, akit csüngőajaknak nevezett el. Csüngőajak és fivére épp akkoriban vette át a falka irányítását. A következő 8 évben Jürgen láthatta, hogyan tartotta fenn az uralmát ez a hím. Ez egészen rendkívüli teljesítmény egy oroszlántól. A kutatások szerint a hímek általában legfeljebb 4 évig maradnak falkavezérek, azután egy fiatalabb, erősebb hím veszi át a helyüket. Amikor Jürgen először találkozott csüngőajakkal és falkájával, a család még kicsi volt. 2 hímből, 4 felnőtt nőstényből és néhány kölyökből állt. Csüngőajak uralkodása alatt a falka folyamatosan nőtt, még a parkot sújtó szárazság idején is. Csüngőajak rendkívüli oroszlán volt, magabiztos és barátságos. Megengedte, hogy kövessem a falkát a vadászatokra. Teljesen lenyűgözött a stratégiájuk. Az oroszlánok mindig a legjobb vadászterepen telepednek le, de a parknak nem minden része ideális számukra. 1986-ban, amikor Jürgen és Tarina megérkezett, a távoli északon fekvő Pafuriba kerültek. Itt kevesebb volt az oroszlán. A Levhufhu folyó azonban tartogatott más meglepetést is Jürgen és Tarina számára. Nem egyszerű dolog egy természetfilmes feleségének lenni. Tudni kell a háttérben maradni. Minden azon múlik, hogy az ember szereti-e, vagy sem azt csinálni, amit a társa. Én nagyon élveztem az itt töltött időt. Később, amikor megszülettek a gyerekek, egy kicsit nehezebb lett. Néha magammal vittem a fiamat filmezni. Isteni volt. Szerettem, ha a családom velem volt a vadonban. Néhány dolog azonban beárnyékolta a mindennapjaikat. Megtanultuk, hogyan éljünk biztonságban az állatok mellett, de az emberekre nem voltunk felkészülve. A géppuskás emberek teljesen mások. A 80-as évek végén Dél-Afrikának ez a távoli, Zimbabvéval és Mozambikkal határos területe ideális, őrizetlen átjárót biztosított a szabadságharcosoknak az országba. Éjszaka jöttek, gyalog. Számomra a vadonban töltött idő alatt az volt a legfélelmetesebb, amikor éjszaka ültünk a tűznél és hallottuk, hogy itt vannak a közelünkben. Hallottuk a lövéseket, de semmit sem tehettünk. Igen, kockázatos volt a családostól itt élni. De ha a természetfilmesek csak ott forgatnának, ahol nyugodt a politikai helyzet, soha nem csinálnának egyetlen filmet sem. Most, 12 évvel később a politikai helyzet rendeződött, de a parkban nem változott az élet. Vannak dolgok, amik kiszámíthatók, mint az évszakok változása. Mások viszont kiszámíthatatlanok, akárcsak a vadállatok.
Jürgen ösztönösen hasznát veszi mindannak, amit megtanult a vadvilágban. Biztos benne, hogy vannak dolgok, amelyek sohasem változnak. Hogy témát találjon, nyomokat követ a partmenti homokban. A vadonban mindig ébernek kell lenni. Jürgen közelebb megy 3 méterre a félelmetes fogaktól. Tapasztalatból tudja, hogy ilyen távolságból még biztonságos filmezni. Elég közel van ahhoz, hogy jók legyenek a felvételek, és elég messze, hogy biztonságban maradjon. A folyóban most sok a víz, de 88-ban más volt a helyzet. A folyó elapadt, az állatoknak le kellett jönniük az utolsó megmaradt pocsolyákhoz, hogy igyanak. Különleges dolgokat filmeztem akkoriban. Mindenütt veszély leselkedett rájuk, de az állatoknak le kellett jönniük a vízhez. Az egyik ilyen jelenet számomra az életért folytatott küzdelmet szimbolizálta. Lenyűgözött, hogy a kis antilop túlélte a támadást. Másnap még jobban meglepődtem, hogy újra lejött a vízhez. Utána nem láttam többé, valószínűleg elkapták az oroszlánok. Úgy tűnt, hogy az oroszlánok tisztában vannak a veszéllyel, és ivóvíz után kutatva az elefántok által ásott gödreket ásták tovább. De a többi állatnak le kellett mennie a folyóhoz. Sokan közülük túlélték, de cserébe másoknak el kellett pusztulniuk. Annyi krokodil gyűlt össze a maradék vízben, hogy 2 nagy hím összeverekedett a domináns pozícióért. Mintha a titánok harcát néztem volna. Végzetes küzdelem volt. Jürgen elképedve nézte végig, amint a többi krokodil felfalta a vesztest, bizonyítva ezzel, hogy a természetben semmi sem vész kárba. Az itt töltött 2 év alatt Jürgen megörökítette Pafuri egyedülálló szépségét. A felvételeiből készült film segített megakadályozni, hogy a területen szénbányát nyissanak. Most, hogy az első film elkészült, ideje volt tovább menni délre, a park másik részére. 1988-ban Jürgen és családja Skukuzába költözött, és a gyerekeket beiratták a helyi iskolába. Jürgen kedvenc helye Csokváne volt, egy füves és fás szavannából álló terület, az oroszlánok földje. És itt találkozott kedvenc oroszlánjával, csüngőajakkal.
Ez volt csüngőajak vadászterülete. Itt csatlakoztam hozzá a szüntelen zsákmánykeresésben. Jürgen akkoriban kezdte filmezni a siloveni falka életét, amikor csüngőajak és fivére átvette az irányítást. Csüngőajak volt az erősebb a két hím közül, de ketten együtt félelmetes párost alkottak, és sakkban tartották a riválisokat. Abban az időben, amikor velük voltam, csüngőajak sok kölyköt nemzett. A szárazság ellenére kölykei szépen gyarapodtak, és egészséges, erős felnőttek lettek. Az oroszlánok hosszú ideig bírják víz nélkül. Zsákmányuk testnedveiből pótolják a hiányt. És zsákmány az volt bőségesen. Itt táboroztam. Most nincsenek erre oroszlánok. De akkoriban előfordult, hogy mire visszajöttem, oroszlánokat találtam a sátor árnyékában. Olyankor megvártam, amíg elmennek. Ők is megtűrtek engem a területükön, hát én is megtűrtem őket. Tényleg az oroszlánokkal éltem. Csüngőajak és családja egész életét filmre vettem. Minél több időt töltöttem velük, annál jobban elfogadtak. Szinte már a falkához tartoztam. Egyedülálló lehetőség kínálkozott a filmezésre, amikor Csüngőajak az egyik nősténnyel párzott. A következő 106 napban Jürgen nyomon követte a vemhességet. Egy napon a nőstény nem ment a falkával vadászni. Tudtam, hogy közeleg az ideje. Aznap, valamivel később, a nőstény oroszlán egy sűrű nádasba vonult. Jürgen csalódott, hiszen nem láthatta a szülést. Csak a hangokat vehette szalagra. Jürgen szerette volna látni a kicsinyeket, de tudta, ha túl közel megy hozzájuk, az anyaállat megöli őt. Jürgen 4 napig várt a búvóhelyén. Végül az éhség arra kényszerítette az oroszlánt, hogy őrizetlenül hagyja a kicsinyeit. Ekkor eljött Jürgen ideje. Odakúztam a kamerával a rejtekhelyükhöz, és közben arra gondoltam, Jürgen, ha az anyaállat visszajön, meghalsz. De muszáj volt oda mennem, úgy éreztem, családtagként látnom kell őket. A kölykök nagyon kicsik voltak, mintegy 2 kilósak. De a szemük már nyitva volt, és tudták, hogy Jürgen nem az anyjuk.
Elkezdtek fújni rám. Tudtam, ha az anyjuk meghallja őket, bajba kerülök. Így hát gyorsan ott kellett hagynom őket. Éppen időben távoztam, mielőtt az anyjuk visszajött. Biztos vagyok benne, hogy megérezte, ott voltam a kicsinyeinél, de először azt ellenőrizte, nem esette bajuk. Mindig, ha valami különleges dolog történt a falkában, Jürgen értem jött és magával vitt, és amikor a kölykök előjöttek a rejtek helyükről, én is láttam őket. Gyönyörűek voltak. 6 hét elteltével az anya és kölykei csatlakoztak egy másik nőstényhez, akinek valamivel nagyobb kölykei voltak. Akkor Jürgen már úgy filmezhette őket, hogy nem volt veszélyben, és annyi időt töltött velük, amennyit csak akart. A 2 nőstény gondos anya volt, de túlélésük érdekében 2-3 naponta vadászni indultak. Az első 2 hónapban a kölykök túl kicsik voltak ahhoz, hogy anyjukkal tartsanak, ezért ilyenkor magukra maradtak. De azután találtak valakit, akiben megbíztak. Éjszakánként a nőstények vadászni mentek. Ilyenkor előfordult, hogy áthozták hozzám a kölyköket. Ez nagy megtiszteltetés volt Jürgennek, de nagy felelősség is egyben. 2 dolog között őrlődtem. Filmre akartam venni a vadászatot, de felelősnek éreztem magam a kölykökért, úgyhogy velük maradtam. Másnap reggel, amikor az anyaoroszlánok visszajöttek, az olyan volt, mint egy családi ünnep. Ha Jürgen éppen nem csüngőajak falkájával volt, akkor más filmezési lehetőséget keresett. Néha más oroszlánokat követett, vagy a területen élő többi állatot. Ez a fiatal elefántbika elhatározta, hogy mindenkinek megmutatja, ki az úr a háznál. Tűnt, mindenki zavarja őt. Még Jürgen is. Az elefánt egy kis fa mögül tűnt elő, és úgy tett, mintha rám akarna támadni. Nem volt velem semmi baja, csak értésemre adta, hogy menjek onnan. Rájöttem, hogy a kedvenc fája alatt álltam. Ebből az 1991-ben filmre vett jelenetből és sok más hasonlóból Jürgen sokat tanult az állatok viselkedéséről. Ezeket az értékes tapasztalatokat soha nem felejtette el. Most is hasznukat veszi, valahányszor visszatér a vadonba. Résen kell lenni, ha az ember szembe találkozik egy afrikai nagyvaddal. Szerintem az állatok ugyanolyanok, mint mi emberek. Ahhoz, hogy megértsük őket, meg kell tanulnunk a nyelvüket. Az évek során, amelyeket egyedül töltöttem velük a vadonban, megtanítottak, mikor kell mennem és mikor maradhatok.
Sajnálom, hogy megzavartam a délutáni álmát, de annyira tetszett. Miközben Jürgen egyre inkább megértette a parkban élő vadállatok viselkedését, megismerte a park életciklusát is. Érdekes történetek után kutatva, Jürgen eljutott a Mopani övezetbe is. Ez egy hatalmas kiterjedésű bozótos, amelyben egy fafajta dominál, a Mopani. Ez a szívós növény könnyen alkalmazkodik a terület zord viszonyaihoz, és központi szerepet tölt be a park számos lakójának életében. Az oroszlánok például az árnyékát kedvelik, de Jürgen nem miattuk jött ide-vissza. Szinte rögtön rátalál arra, amit keres. A levelek között tökéletesen álcázva egy mopani lepke pihen, egy rovar, amelynek egész élete a fa körül játszódik. Látja, milyen elnyűttek a szárnyai? Ez azt jelenti, hogy már lerakta a petéit, és nem sokára elpusztul. Nem csak a nagy állatok csodálatosak a Krüger Parkban, a rovarok éppen olyan fontosak. Az ő életüket is meg akartam örökíteni. Jürgen egyedülálló felvételei egy csodás, soha nem látott életciklust tártak elénk. A felnőtt lepkének nincs táplálkozó szerve. Egyetlen célja, hogy párzás után lerakja mintegy 200 petéjét. Az élete mindössze 3 napig tart. A kis hernyók 3-4 hét múlva kelnek ki. Csak egész kicsit kell mászniuk, hogy táplálékot találjanak, vagyis mopani leveleket. Az élénk színű hernyók rengeteget esznek, gyorsan elérik az akár 13 cm hosszúságot. A kültakaró nem nyúlik a testükkel együtt. A hernyó 6-szor vedlik, mire eléri teljes hosszát. Ekkorra a hernyó az állatok és számos madár egyik leggazdagabb fehérje forrásává válik. 6 hét boldog habzsolás után a hernyó elhagyja a fát, és keres magának egy megfelelő, homokos helyet a mopani gyökerének közelében. Beleássa magát a homokba, és kialakít egy kis üreget, ahol azután bebábozódik. És itt marad, amíg drámai átalakulása le nem zajlik. Senki nem tudta pontosan megmondani, mikor kelnek ki a lepkék, úgyhogy itt kellett lennem minden éjszaka, nehogy elszalasszam az alkalmat. De nem voltam egyedül. A mopani fák körül elejtett zsákmányon összevesztek az állatok királyai. De Jürgen továbbra is virrasztott. Majdnem 6 hónap telt el, amikor előbújtak az újdonsült lepkék, és Jürgen készen állt, hogy megörökítse őket. Most, hogy láttam a teljes életciklust, lenyűgözött, hogyan alakul át lepkévé egy hernyó. Ez is azt mutatja, hogy a természetben minden, még a legkisebb lény is tökéletesen megküzd a nehézségekkel a fennmaradásért. Ez fantasztikus. A mopani lepke életciklusa csak egy volt a Krüger Park csodálatos jelenségei közül. Jürgen ma már tudja, hogy csak a dolgok felszínét tapasztalhatta meg. A világ bonyolult változatosságát filmre venni és megérteni több emberöltő sem volna elegendő. Már az is kiváltság, hogy részese lehetett néhány különleges pillanatnak a Krüger Park legfélelmetesebb lakóinak életében. Jürgen a régi ösvényeket járva egy régi barátra bukkan. Ez nagy megtiszteltetés. Mabarule a Krüger Park egyik nagyöregje, több mint 40 éves. Ő a 7 itt élő nagy elefánt egyike.
Mabarule hűsítő fürdőt vesz. Nyáron a hőmérséklet gyakran eléri a 40 fokot. Elszoktam ettől a hőségtől. Nekem is le kell hűtenem magam. Csak úgy, mint a vadonban élő állatoknak, Jürgennek is alkalmazkodnia kellett a forrósághoz. Ő is egy ötletes hűsítési módszert vetett be. Mint a régi szép időkben, most is az egyik kedvenc úszómedencéjéhez tart. – 92-ben majdnem pórul jártam. Éppen fürödtem, amikor egy hatalmas fej jelent meg a medence szélénél. Egy elefántbika jött inni, és már nem volt időm kimenni. Több mint 1 órát töltöttem a medence közepén egy csőbe kapaszkodva, és reméltem, hogy nem vesz észre. A legszárazabb hónapokban az ember építette gátak sok állat számára az egyetlen vízforrást jelentik. A Silolveni az egyik legnagyobb gát. A nyári esők töltik fel, és az összegyűlt víz általában kitart a száraz évszak végéig. Jürgen még emlékszik, hogy ez nem mindig volt így. Ez az egyik kedvenc helyem. Korábban a szárazság idején csak egy pocsolya volt itt. 1992-ben emberemlékezet óta a legnagyobb szárazság köszöntött a parkra. Először az állandóan víz mellett élő vízilovak szenvedték meg a szárazságot. Jürgen végignézte, hogyan apad körülöttük a víz. A sáros víz utolsó maradéka sok állatot vonzott ide. Csupán az oroszlánok nem érezték a szárazság hatását. Sőt, egyre gyarapodtak. Csüngőajak falkája félelmetes vadászcsapattá nőtte ki magát, 28-an voltak. Minden nap vadászniuk kellett, hogy a falka összes egyede jól lakhasson. A szárazság idején gyakorlatilag egyfolytában a víz mellett voltak, és a kedvező alkalmat várták, hogy támadhassanak. Minden állat a túlélésért küzdött. A zsákmányállatok tudták, hogy az oroszlánok rájuk várnak, és megpróbálták visszaverni a támadásokat. Míg az oroszlánoknak kedveztek a körülmények, addig a vízilovak nagyon szenvedtek. Nem volt elég víz, hogy ellepje kiszáradásra érzékeny bőrüket. Miután a víz körül már mindent lelegeltek, éheztek, és néhányan ráfanyalodtak az elefánttrágyára. Láttam, ahogy egy vízilóborjú táplálékot keresve elkóborol a csordától. A vízilovak reakciója elképesztő volt. Az oroszlánok legalább annyira meglepődtek, mint én. A tűréshatár egyre alacsonyabb lett. Minden állat az utolsó vízcseppekért küzdött. A szárazság és a szegényes legelő legyengítette ezeket az öreg harcosokat. Az oroszlánok készen álltak, hogy kihasználjanak minden kínálkozó alkalmat.
hősies küzdelem ragadozó és zsákmánya között több mint 2 óráig tartott. Az utolsó percig bárhogy alakulhatott volna a harc. Sajnáltam a bivajt, bátran küzdött. Nem tehettem róla, de a szívem csüngőajak falkájához húzott. Mindig lenyűgözött csüngőajak ereje, de a bivajjal folytatott küzdelem nyomot hagyott rajta. Azután is tudott vadászni, de élete végéig sámtított. A 90-es évek elejének száraz évei alatt csüngőajak falkája egyre erősebb lett. Míg más állatok szenvedtek, ők gyarapodtak. De azután olyan csapás érkezett, amely nem kímélt egyetlen állatot, még az oroszlánokat sem. A veszélyforrás mikroszkopikus méretű volt, egy spóraképző baktérium, amely akár évszázadokig is életben marad a talajban és a csontokban. A spórák beszáradt állapotban évtizedekig megőrzik életképességüket. Ez a gyilkos baktérium lépfenét, antraxot okoz. 1991-ben a száraz, forró szél veszélybe sodorta a park minden lakóját. A csordák felkavarták a talajban fennmaradt antrax spórákat. Az időzített bomba bármelyik percben robbanhatott. A legyengült állatokat az antrax többnyire a spórával szennyezett takarmány felvételével szájon át fertőzte meg, de előfordult a sérült bőrön keresztüli fertőződés is. Az állatok reménytelen helyzetbe kerültek. Mivel egyre kevesebb volt a táplálék és a víz, a versengés fizikai küzdelemmé fajult. A leggyengébbeknek nem volt esélyük. Ezt a zebrát a társa rúgta halálra. Ő a túlélésért folytatott küzdelem egyik áldozata. Az antrax egyre terjedt. A keselyüket követve találtam a fertőzött tetemekre. Még most is emlékszem a halál rettenetes bűzére. A park dolgozói nem tehettek semmit. Volt ugyan vakcinájuk az antrax ellen, de lehetetlenség volt beoltani a rezervátum összes állatát. A csapat a keselyüket követve jutott el a tetemekhez. Annyit tehettek csupán, hogy az állatorvos vérmintát vett az állatoktól, hogy biztos diagnózist állapítson meg. A kór gyorsan terjedt. Még a park leghatalmasabb állatainak sem volt esélyük az antrax pusztító erejével szemben. Mivel az oltás szóba sem jött, a park dolgozói elégették a talált tetemeket, hogy megfékezzék a betegség terjedését. A Krüger park azonban hatalmas, több ezer hektár. Képtelenség volt minden tetemet megtalálni. A dögevők kilométerekről megérezték a pusztulást. Egyetlen tetem sem maradt érintetlen, és lassan a dögevők is megfertőzöttek. A lépfenét okozó baktérium nem pusztul el az állattal együtt. A hús fertőzött marad, és megfertőzi azt, aki eszik belőle.
Ami lakomának tűnt a dögevők és a ragadozók számára, az nem volt más, mint a halálos ítéletük. Nagyon megviselt, amikor kitört az antrax járvány. Láttam, ahogyan az oroszlánok esznek a fertőzött állatokból, és tudtam, hogy elpusztulnak, de nem tehettem értük semmit. Ahogy a toroklépfene elhatalmasodott rajtuk, az állatok szája, feje és torka feldagadt, és egyre nehezebben vették a levegőt. A földön lévő kaparásnyomok az utolsó percek kétségbeesett küzdelmének nyomai. Láttam az oroszlányaimat erejük teljében, csúcs ragadozóként, de 2 évszak alatt mind odaveszett. Azokat az állatokat, akikre rátaláltak, az őrök megszabadították a szenvedéseiktől. Később, amikor már azt hittem, minden elveszett, elerett az eső, és a szárazság véget ért. Az áradás, az egyetlen erő, amely képes megállítani az antraxot, magával vitte a spórákat a tengerbe, ahol a sós víz végleg elpusztította a baktériumokat. Hihetetlen, de nem minden élet pusztult el. A fiatal, egészséges állatok túlélték. Sokat tanultunk az antrax járványból. A tudósok ma úgy gondolják, hogy az antrax a természet selejtező mechanizmusa. A szárazság idején, amikor az állatokat és élőhelyüket egyaránt veszély fenyegeti, az antrax megtisztítja a területet a beteg és gyenge egyedektől. Számomra az volt a legfontosabb, hogy régi barátom Csüngőajag életben maradt, és még mindig ő volt a vezér. Tíz év szárazság után a Krüger Parkra új időszak köszöntött sok esővel, ami újjászületést hozott. Ez a kedvező időszak most Jürgen és Tarina látogatásakor is tart, és hogy mennyire virul a park, az leginkább a magasból látszik. Fantasztikus a természet, olyan gyorsan újjáéled, hogy nyoma sincs a szárazság idején zajló drámának. A folyók tele vannak vízzel, pedig sok közülük elapadt a száraz időszakban. A sok eső jó legelőket teremtett, és nőtt az impala populációk népessége. Az emberek alig veszik észre az impalákat, mert sok van belőlük, pedig rendkívüli állatok. Tökéletesen alkalmazkodtak a körülményekhez. Az itt töltött 12 év alatt Jürgen mindig is szerette volna filmre venni egy impala születését. Sok sikertelen kísérlet után végül nyomon volt. Egy ellés előtt álló vemhes nőstényt követett, amelyik leszakadt a csordától. Nagyon sok munkámba került, hogy lefilmezhessem az ellést, mert az impalák nagyon óvatosak. Miközben filmeztem, a gyerekeim születése járt a fejemben. Mindannyiunknak ugyanazt jelenti a születés. Az impala közvetlenül az első esőzések után ellik, de úgy tartják, ha az eső késik, akár egy hónapig is képesek késleltetni az ellést. Ezzel jobb túlélési esélyt biztosítanak a borjaiknak. Jürgen felvételei közül számomra a kis impala születése a legszebb, a virágokkal teli mezőn, lenyűgöző.
Ott ez a törékeny kis állat a hatalmas vadon közepén, körülötte a sok veszély. Átéreztem a helyzetét, hiszen én is nehéz körülmények között neveltem a gyerekeimet. Veszélyekkel vagyunk körülvéve. Az a tavasz minden állat számára termékeny időszak volt a Krüger Parkban, és Jürgennek szerencséje volt. Nem sokkal az impala születése után megörökíthette egy gnúborjú életének első perceit is. A két szülés között az volt a különbség, hogy itt a tehenek mindig a csordával maradnak, és a csorda védelmére bízhatják magukat. A csorda állandó mozgásban van. Az anya és a többi állat az orrával bögdösve ösztönzi a borjút, hogy mielőbb velük tartson. Az újszülött borjú alig 5 perc elteltével már képes követni a csordát. Jürgen és Tarina újra éri a szép pillanatokat, de látogatásuk a Krüger Parkban hamarosan véget ér. Még egyszer találkoznak Johannal. Szia, Jürgen, hogy vagy? Köszönöm, jól. Szia, Tarina. Szia! Láttátok már az oroszlánokat? Igen, szép kis falka, 12-en vannak, körülbelül 2 kilométerre a folyón túl. Kösz, Johann. Nincs mit, szia, Tarina, jó szórakozást. Jürgen és Tarina még utoljára eltölt néhány percet a Krüger Park oroszlányainak új generációjával. Ugyanolyan egészségesnek tűnnek, mint az egykori falka. Csüngőajak falkája, a harcosé és a túlélőjé. Az én öreg barátom már nem él. Itt öregettem meg, vele együtt, soha nem fogom elfelejteni. Túlélte a szárazságot, a sebeket, az antraxot. Nem tudom, hogyan halt meg, de tudom, hogy igazi királyként élt. Remélem, nem szenvedett az utolsó csatája során. Az itt töltött 12 év alatt sok oldalát láttam a természetnek. Hősies küzdelmeket és a halál számos formáját. De azt is láttam, milyen csodálatos tud lenni az élet. A Krüger Park vadállatai egy időre befogadtak. Szinte közéjük tartoztam. Mindig hálás leszek nekik azért, hogy megvalósíthattam az álmomat. Most el kell mennem, de a lelkem egy része mindig itt marad, az oroszlánokkal.